Azt gondolom, hogy az Óbédi Láp nagyon fontos terület a Vajdaságnak, hiszen gyakorlatilag a Vajdaság családfáját föl lehet rajzolni. Itt a történelem előtti időkben, a római időkön át, az ottomán elnyomás alatt is itt települések épültek, emberek éltek, a saját jövőjüket, a gyermekeik és jövőjét és biztonságát látták itt. Egy életre alkalmas területnek érték, és egy olyan természeti szépség, turisztikai értelemben is értelmezhető természeti szépség és érték keletkezett, amelyet meg kell, hogy óvjunk. 150 éve adminisztratív kereteit is adtuk annak, hogy megóvjuk ezt a területet. Ez 2 évvel csupán a Yellowstone Nemzeti Park védett területté történő nyilvánítása után történt, ez is a jelentőségéről beszél, illetve az is, hogy Vajdaság Autonóm Tartomány képviselőháza az elmúlt 20 évben 3-szor, legutóbb tavaly fogadta el azt a területrendezési tervet, ami ezt a természeti szépséget, természeti értéket óvja, a környezetvédelmi, meg fenntartható erőforrás felhasználást, a biodiverzitásnak a megóvását és alapvetően ennek a környezetnek a megóvását célozza. Közös felelősségünk, hogy ennek érvényt szerezzünk, és megóvjuk ezt a környéket, ezt a természeti szépséget, értéket a gyermekeinknek és az unokáinknak. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!